Az Egyesületünknek az a célja, hogy a fenntarthatóságot és a művészetet és a közösségépítést ötvözzük, és itt Horvátországban, Malinonban láttunk egy jó példát, egy ökofesztivál szervezésére, és egy hetet voltunk együtt, különböző technikákat tanultunk, amiből remélhetőleg jövőre meg is valósítunk otthon minél többet. Miért jöttünk? Azért jöttünk, hogy tanuljunk, és eszmecsere, tehát adjunk is, kapjunk is, tehát gyakorlatot cseréljünk igazából egymás közt az alkotóval. Figyelni jöttem, és tanulni. Aztán meglátjuk, hogy a falunak ebből mi haszna származik, de ha vannak olyan ötletek, és úgy tűnik, hogy vannak egyébként, amiket a faluba tudunk hasznosítani. Itt csinálunk még bele majd egy nyelvet is. Hát eredetileg csak lazítani jöttem, de örömet találtam ebben is. Többiektől jó tanácsokat kaptam, meg egy kis felrajzolást Vikitől, és aztán megpróbáltam minél kevesebb vonalból felismerhetőre csinálni ezt a macsekot. Pont azt tanultam, hogy a csapat az nem egy kupacember. És nem csak attól lesz csapat a csapat, hogy itt vagyunk és dolgozunk reggeltől estig, hanem azt a csapatot azt igenis mentorálni kell, hogy ő belőlük tényleg egy olyan csapat legyen, ami aztán szerintem itt kialakult a hétvégére. A legfontosabb az az, hogy tapasztalatot tudjunk szerezni, kapcsolatokat tudjunk építeni, és be tudjuk ezt építeni a saját magunk közösségébe. Az egy dolog, hogy az ember tud valamit, de amikor már letette az asztalra, akkor látja is, és akkor sokszor a saját munkánk által tanulunk. Hát egy rohadli technikát megtanultunk, úgyhogy bízom benne, hogy otthon is fogom tudni használni. Ezek a szobrok, ezek tetszenek, néztük, hogy készülnek, úgyhogy meglátjuk, hogy mit fogunk tudni kihozni belőle odahaza. Nekem az is fontos, hogy jöttek Nyimből mások is, akiken keresztül többek lehetünk. Tehát nem lett volna elég az, hogy csak mi jövünk, és akkor próbáljuk elmesélni. Így, hogy jöttek Nyimből többen, a polgármester, rajtuk keresztül tudunk mi is kibontakozni, megadni azt, ami a legjobb. Mert tudunk sok mindent magunktól, de kellenek a kapcsolatok. Tehát Nyim a Balatontól 15 km-es Siófok közelében található, 337 lakosú, gyakorlatilag már a Árpád-kortól lakott település. Ha mi nem csináljuk, akkor ki csinálja? Tehát más nem csinálja meg a 300 fős falunak helyettünk. Tehát mi lakunk ott, mi élünk ott, akkor magunknak csináljuk. Tehát, hogy ez a falu, ez él, és ezt életben is kell tartani. Ahhoz pedig szükség van ezekre is. A legfontosabb az az, hogy perspektívát tudjunk az ott élőknek és az esetlegesen vágyott betelepülőknek nyújtani. Tehát ezek azok, amik gyakorlatilag az eszköztárunkat növelik. Nekünk vannak tereink, van egy jó, szép környezetünk, természeti környezetünk, és akkor ez a kettő összeállhat egy olyan üzenetté, ami vonzó másoknak. Leginkább ami megérintett, az a fajta közösség, amit így kialakult. Itt akár a horvát vendéglátóinkat, akár a magyarországi partnertelepülést tekintve, és hogy tudunk közös hangon beszélni, közös témáról értekezni, megfogalmazni közös célokat. Amit hazaviszek, nagyon jó élményeket, amikre még évek után is emlékezni fogok, új tudást, és talán kedvet arra, hogy otthon is csináljak hasonló kisebb képeket.